első videó, úgyhogy remélem jó lesz. Tetszeni fog. Kezdődik egy szokásos kezdéssel, paraszt E4, fehér paraszt, fekete paraszt E5. Ez eddig ugyebár egy szokásos kezdés, nagyon gyakori. Ló támadja parasztot az F3-on, ló megvédi parasztját, futó továbbá is támad a C4-en, a fekete a hagyományos kétlókezdéshez híven kilép a lovával az F6-ra, fehér továbbá is támad, és szabaddá is válik neki ez a paraszt a következő lépésben, ha nem tesz ellene valamit a fekete, de a fekete megvédi, úgyhogy a futó elé lép a D5-re, ha nem ezt tenné, akkor megvédeni még mással csak a királynővel tudja, de az nem túl jó. Lép a D5-re, parasztul kiüti, hát és itten választhat a fekete, hogy vagy kiüti a parasztot, vagy ellép a lovával. Hát ha kiüti a parasztot, akkor megnyitja az utat a király előtt a lóhoz, de viszont ha leüti a fehér a fekete lovat, akkor megválaszt a fekete, hogy vagy a lovat üti le, vagy a futót. Hát döntse el mindenki, hogy melyik jön neki többet, de most mi egy másik variáns nézzük meg, azt, amikor a fekete ellép a lovával és ezzel támad. Hát ilyenkor azonnal visszavonulásra kellene kényszeríteni a lovat egy C3 lépéssel, paraszt C3, de általában támadó szellemi játékosok lépnek a D6-ra. Ezzel ugyebár egy szép támadást csináltak, de a feketének van egy nagyon jó válasz, a királynő D6. Szabaddá válik az út az F7-es paraszt leütéséhez, le is ütjük a lóval, és ezzel kiüthetjük most a királynőt is, és a bástyát is. A feketének választania kell, hogy melyiket adja nekünk. Hát valószínűleg a bástyát fogja, méghozzá úgy, hogy a királynével ellép a C6-ra. Hát most ez lenne az okos a fehérnek, ha csinál egy sáncolást, de valószínű, hogy ki fogja ütni a bástyánkat. Most megint van egy érdekes meglepetésünk. Nem ütjük ki a futót, hanem kiütjük a G2 lévő parasztot. A fehérnek meg kell védeni a bástyáját, és az F1-en teheti ezt meg. Sakkot adunk. Két lehetősége van a fehérnek a sakk elé lépni, futóval és királynővel. Királynővel teszi meg